elkezdtünk Pafoszra, és hát ez az első fura dolog. Igen, a baloldali közlekedés az hát elég érdekes, de ez a panoráma, ez esküszöm gyönyörű. Ez gyönyörű, azt mondom. És remélhetőleg egy szép naplementék is lesz. Mentünk most a tengerbe, és jó nagy hullámok vannak itt, de szépen néz ki. Elmentünk megnézni egy hajóroncsot, és útközben láttunk egy banánfarmot, és megálltunk megnézni. Na most eljöttünk ide az egyik hajóroncshoz, így néz ki, picit már szét van rozsdásodva. Like you're a little boy. Na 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 na. I'm not your toy to play with anymore. Na most lejöttünk egy ilyen vízeséshez, nem vagyunk az alján, de hamarosan odaérünk, és elég brutális itt a terep, de ez egy panoráma is gyönyörű. Szóval, ha megnézitek, akkor látszanak a távolban ott a hegyek, és tök jól néz ki.
nagyon magas, és elég veszélyes itt az út. Most lemegyünk, mert elvileg 25 méter magas a vízesés, aztán ezt most megnézzük. Why do I want you back? Don't wanna want you. Why do I want you? Don't wanna want you. Why do I want you back? Don't wanna want you. Why do I want you? Na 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 na. A vízesés után lementünk fürdeni egyet a tengerre. Na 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 na. You're playing games like you're a little boy. Na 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 na. Na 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 na. I'm not your toy to play with anymore. Este elmentünk egyet sétálni. Na most lejöttünk egyet sétálni a strandra, és itt látjátok mögötte ezt a templomot, szerintem tök jól néz ki. Aztán nagyjából mai napot ezzel zárjuk, és akkor holnap
folytatjuk. I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, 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 better. Let's talk about. Ez gyönyörű. Itt most jelenleg egy kanyonban vagyunk, és tényleg erre már csak egy narancsárga filter kéne, és akkor meg ez a zene, és akkor tudjátok, hogy meg is adott a szívek. Ja, szóval így néz ki az egész. Szerintem gyönyörű. Aztán most ezt megnézzük. Jól néz ki, lehet, hogy majd előveszem a Gopro-t, mert elég vizes itt a környezet. Mert azért látjátok, hogy ilyen. És hát nem akarom, hogy elázza ez a kamera. Szóval jaj, lehet, hogy majd Gopro fog videózni. Most eljöttünk a Wycliffe nevű helyhez, a fehér sziklákhoz, magyarra fordítva. És hát tényleg ezt nézzétek, milyen gyönyörűen néz ki. Szóval ilyen tengerpartot nem minden nap lát az ember.
napunk ez Cipruson, és most eljöttünk egyet így, hát város nézni. Jelenleg egy ilyen barlang rendszerszerűségben vagyunk. Most megnézzük. Miután a barlangba végeztünk, bementünk a plázába. Pláza után elmentünk megnézni az óvárost. Köszönöm szépen, megnéztétek ezt a videót, következő videóban találkozunk, addig is, sziasztok!